A függőleges tengelyen lévő értékek ilyen módon történő megadásához a tengely formázásánál egy egyéni formátumot kell beállítani. Ez az egyéni formátum az óra, 2. perc, perc, 2. másodperc, másodperc, és utána a kukacjel, és az egészet, ezt a formátumot csatoljuk a forráshoz, fölvettük a formátumot a egyéni formátumok közé, és innentől megjelenik a tengelyen ez a formázás. Az utolsó feladatunk következik. Az utolsó feladat a formázás. Olvasom. A táblázat formázását alakítsa ki a minta alapján. A cellák formátumát a minta alapján állítsa be. A minta által mutatott tartományban az első sorban egy, a másodikban négy összevont cellát alakítson ki. Az első oszlop szélessége legyen a minta szerint nagyobb, a többi oszlop szélessége pedig azonos. A szegélyezett, szöveges tartalmú cellák mintázata szürke, a számított számértékek celláinak mintázata pedig sárga legyen. Na most, hát a mintából a színek nem nagyon látszanak, és elég nehéz követni a minta alapján a leírtakat, de a szöveg segítségével megformázható. Én most akkor megmutatom, hogy hogyan néz ki ez a formázás részletesen. Látható, hogy a teljesen megszerezhető pontszám 30, ebből a formázásra kapott pontszám az elenyésző, mégis érdemes ezt is helyesen jól megcsinálni. Az időtakarékosság miatt azonban semmiképpen ne töltsünk ezzel sok időt. Kezdjük a felső résszel. A felső két sor gyakorlatilag már megcsináltuk. Egy pici különbség van azért a megoldás, az itteni megoldás és a végleges megoldás között. Az pedig az, hogy ugye itt mi két eredményt kaptunk, és most én itt ezt összevontam. Nem szeretném ezt megtenni, hanem egyszerűen csak annyi, hogy a betűtípust erre állítani. Ha megnézzük, tehát mind a két kosimre eredményben meg fog most itt jelenni, mind a két kosimré tartalmazó cella. Kicsit le van rassulva ez a rendszer. Tehát érjel, keressük a betűtípust, megvan, és a méret az talán a 18-as az nem fog elférni, legyen mondjuk 12-es félkövér, ez még elfér, és ezt fogom fölmásolni erre is, és ezekre a cellákra is. Jó, a következő az a következő a vonalkázás. Na most a vonalkázást azt hogyan tudjuk gyorsan megtenni. Egy kicsit mielőtt a vonalkázásba belekezdenénk, ez az oszlop, ez a J-oszlop, ez túlságosan széles, úgyhogy visszaveszem a szélességét, és így nézzük akkor meg. Még egy dolgot nem látok teljesen, hogy minthogyha a rendezés az nem lenne jó ezen a munkalapon, mert ugye név szerint kellett rendezni az adatokat, és a bőigornak kellene előállni. Majd mindjárt megoldjuk. Most nézzük meg. Jó, Bőigor. Most már rendben vagyunk. A rendezést már nem tudom, hogy a feladat megoldás során, hogy
kevertem vissza, tehát hogy állítódott vissza. Ugye a rendezésben az A-oszlop szerinti rendezést kell megadnunk. Na nézzük akkor egy nem nagy meglepetése, hogyha kijelöltem, akkor az A-oszlop szerint akkor rendezve van, de azért hadd mutassak valamit. Egyéni sorrend szerint megyünk, és ha ez itt ki van pipálva, akkor a rendezés nem lesz jó, mert ugye akkor az első sort kihagyja, és ez volt az előbb a hiba oka, hogy ez itt a rendezésnél ki volt pipálva, és ezért nem akarta az első rekordnak beállítani a bőgyort. Na, hát akkor nézzük a vonalkázást, hogyan történik. Én mindig abból indulok ki, hogy véletően minden cella határa be lesz vonalkázva, és ezt most is így van, hogyha a mintát megnézzük. Tehát mindent beszegélyezek, és ezután azokat a cellákat, ahol nem kell a szegély, azokat ki fogom venni. A legegyszerűbb módszer erre, hogyha kijelölöm az adott tartományt, ugye erre az eredményre igazából itt nincs is szükség, tehát ezt törölhetjük, csak akkor, igen, akkor itt a függvényünk meg fog változni, úgyhogy ott akkor minimumot kell az M16-ba beírni, tehát minimuma a ennek, és akkor megvan a fa béla, és itt pedig minimuma, ugye minimuma a ennek a tartománynak. Gyorsan kicseréltem. Jó, és akkor most egy téglalap alapú területet kapunk, és egy téglalap alapú területnek kiveszem a szegélyét, nincsen szegélye. Ez is így rendben van. Most akkor a nem látható területeken ugye nincsen szegély, itt is ez egy téglalap alakú terület, ennek is kiveszem a szegélyét. Ez is az, ennek is kiveszem a szegélyét. Ez is az, ennek is kiveszem a szegélyét, és itt ez az egy cella, ennek sincs szegélye. Most a problémát ugye az jelenti, hogy itt a határoló celláknak is eltűnt a szegélye, de nem baj, mert egy mozdulattal vissza tudom tenni őket. És talán ez még mindig gyorsabb, mint hogyha egyesével kéne őket állítgatnom. Bár van más megoldás is. A másik megoldás az, hogyha az ember belemegy a menübe, további szegélyek, és ugyanúgy, mint a 2003-asnál, ugye a cellaformázás szegély egyesével ugye a kijelölt területeknek a megfelelő oldalára fölteszi a szegélyt. Azt hiszem nem érdemes több időt ezzel töltenünk. Nézzük meg, hogy hova kellene, ja még itt van egy problémás rész, itt is ki kell vennem a szegélyt, és akkor ennek következményeképpen utána ide, illetve ide vissza kell tennem erre a cellákra, illetve erre a cellára is vissza kell tennem a szegélyt. Na most már talán, ja, még itt van probléma, most már azt hiszem, hogy minden rendben. Jó, akkor azt mondta a feladat leírás, ez egy segédoszlop, tehát ez igazából nem igényel szegélyt. Azt még jelzem ilyen módon, hogy ez egy segédoszlop, tehát annak nincsen szegélye. Tehát azt mondta a feladat leírás, hogy a fejléc rész a szürke kitöltésű legyen. Igen, ezt a kitöltést ide átmásolom, bocsánat, csak a kitöltést fogom
ide nem átmásolni, hanem újra betenni, akkor ez is szürke kitöltésű. Jó. Akkor ez az oszlop, ennek az oszlopnak a szöveges adatokat tartalmazó cellái szintén szürke kitöltésűek. A K-oszlop, amely egy eredményként megkapott oszlop, az szintén szürke kitöltésű, lehetne erősebb szürke is. És az eredmények, amelyek a alsó sorban találhatók, meg azok sárgák, és ezekben a oszlopokban, hogyha többet akarok kijelölni, akkor a kontrollt nyomva tartom, és akkor több különálló tartomány jelölődik ki. Ők sárgák, és akkor készen vagyok. Mi hiányzik még? Hát a szövegeknek a formázása. A szürkével jelölt szövegek és a sárgával jelölt szövegek is mindegyike félkövér, tehát ezt együttesen tudom formázni félkövérre. Tehát erősen szedett. A sárgával jelöltek, azokat most újra kijelölöm nyomva tartva a kontrollt, azok még dőlt betűstílussal is vannak írva, tehát dőltek, így. Majdnem készen vagyunk, egy eredmény oszlopot kihagytam, ők is félkövérek. Jó, hát ugye közben az ember folyamatosan figyeli a mintát, amelyet megkapott a vizsga feladatban. A felső két sor és ez az oszlop adatai jobbra igazítottak. Igen, tehát jobbra igazítottak a cellán belül. Ennek hatására, ugye ez egy eredmény oszlop, és látszik, hogy a formázást is fölveszi, de nem, ő neki balra igazítottnak kell maradnia. A normál és a hegyi itt, ami ugye eredményként kapod, az pedig középre igazodik. Na, majdnem megvagyunk. A kilométer adatok, eredmény adatok, tehát ez a sor, ez egy egyéni formátumot kap, amely egyéni formátum az úgy jelenik meg, hogy a betű, pontosabban a számérték után a kilométer mértékegységet is ki kell írni. Ezt csak úgy tehetjük meg, hogy az adat típusa ne változzon meg, tehát hogy szám maradjon, hogy egy egyéni formátumkódot kell alkossunk, azt így tudjuk megtenni, hogy beállunk a nulla, most egy formátumkódot jelent, a nulla az annak a jelzése, hogy előtte számok, tehát hogy számokat írok. Lehet látni, hogy itt különböző ilyen kódok vannak, amelyek például az ezres tagolásnak a jelzése, a tizedes tört alakú számok kódolása, illetve az idézőjel az azért kell, hogy utána az idézőjelbe írt szöveg az a számhoz tartozik, tehát a mértékegységet így tudom megjeleníteni. A szóköz azért kell, mert ugye a magyar helyesírás szabályai szerint a mértékszám és a mértékegység között egy karaktert ki kell hagyni, és így az adatnak a típusa továbbra is szám marad, csak a megjelenésnél megjelenik a kilométer, amely a mintában szintén szerepel. Hasonló módon kell a sebességet megadnunk itt az átlagsebességnél. Az átlagsebességet pedig kilométer per órában adjuk meg. Ugye ez is egy egyéni számformátum lesz. Na, akkor szóköz kilométer per óra, idézőjel bezárva, és akkor kész. Elkészültünk. Azt hiszem, hogy
más feladatunk nincs, most még nézem a mintát, hogy van-e más feladat, amit meg kell oldanunk, de nincsen. Annyit kell egy picit javítani még rajta, hogy ugye ezen a cella szélességen egy picit növelni, mert teljesen összenyomtam a jéloszlopot, és így nem fér ki ez a szó. Készen vagyunk, egy mentést végzek, és megoldottuk a feladatot. Nem, ebben a feladatban ugyan nem mutattam be a Office Excel programjának, 2010-es programjának minden lehetőségét, de elég sok lehetőségre sor került, illetve elég sok függvényt, feladatot, formázási műveletet láttunk. A később következő feladatokban arra fogom helyezni a hangsúlyt, hogy megmutatom azokat a lehetőségeket, amelyeket itt még nem láttunk.